Texas Chainsaw Massacre egy aszimmetrikus többjátékos játék, melyre megszórakozás lehet a horror műfaj rajongói számára. Főként amiatt, mert a játék egy érdekes és egyben egyedülálló 4-3 ellen játékmenetet kínál, mely kellően változatos. A pontot az íre pedig az 1974-es filmhez hűen kidolgozott játék és térképdizájn teszi fel. Sziasztok, én Tomi vagyok, és ebben a videóban a The Texas Chainsaw Massacre játékot fogom bemutatni. A játékban jelenleg 3 féle játékmód van. Az első az alap 4-3 ellen játékmód, a második egy kicsit leegyszerűsített verziója ennek, ahol egy családtag és 5 túlélő van, az utolsó pedig lényegében egy fotómód a játékhoz, ahol bejárhatunk egy térképet bármi veszély nélkül. Nézzük az alapjátékmódot. Itt lehetőségünk van családtagként vagy túlélőként játékba szállni, de ha a lehető leggyorsabban játékot akarunk találni, akkor a Quick Play-t érdemes választani, így a játék dönti el, hogy hova kerülünk. Családtagként természetesen mi más lenne a célunk, mint hogy megakadályozzuk a túlélőket abban, hogy elmeneküljenek. Ehhez minden killernek megvannak a saját képességei. Kezdetben mindenképpen szükség volt bőrpofa karakterének kiválasztására, enélkül nem indult el a meccs. Ezen azóta már változtattak a fejlesztők, ugyanez a killer nem szükséges, viszont kifejezetten ajánlott még mindig, ugyanis vele lerombolhatunk akadályokat és ajtókat is, így könnyítvén meg a pályán való mozgás társainknak. Ha bőrpofaként játszunk, akkor minden esetben az alaksorban kezdünk, mind a 4 túlélő társaságában, akiknek első feladatuk, hogy minél előbb kijussanak innen, ugyanis a játék egy egyedi mechanikája az, hogy minden túlélő sebesült, és idővel bizony el fognak vérezni, ha nem sikerül kijutniuk. Az idő tehát a mi oldalunkon van. Családtagként érdemes különös figyelmet szentelni a pirossal és sárgával jelzett dolgokra. Előbbi annak a jele, hogy valaki zajcsapott azon a helyen, így nagy valószínűséggel egy túlélő van a közelben. Ha ez az alaksoron kívül történt, akkor a túlélők egy része már biztosan elhagyta azt, így érdemes nekünk is ezt tenni. Minden térképen van több kijárat is, lefedni mindent nem tudjuk, ezért is kiemelten fontos együtt dolgozni csapattársainkkal. Mint minden multiplayer játék esetén, a kommunikáció nagyon fontos, és kulcsa lehet sikerünknek. Itt említem meg, hogy a játékban nincsen kimondottan játszható oktatómód, viszont amikor elkezdjük első játékunkat, látunk egy rövidebb videót, ahol a játék elmagyarázza, mi mindenre érdemes odafigyelni. Mindenképpen érdemes ezt végignézni, hogy legyen legalább egy kis fogalmunk arról, hogy mi a feladatunk, milyen lehetőségek vannak nekünk, és milyenek az áldozatoknak. A játékban található összes karakternek vannak speciális képességei, melyekkel saját dolgunkat könnyíthetjük meg, és van képességfa is, ahol ezeket választhatjuk ki. Minden karakter fejleszthető egészen 10-es szintig. Erre a játékra mindenképpen igaz az, hogy többet ésszel, mint erővel. Ugyanis ha például bőrpofa választott karakterünk, és folyamatosan csak hadonászunk a láncfűrésszel, az néhány suhintás után le fog fulladni, mi pedig mozdulatlanul fogunk állni jó néhány másodpercig, így egészen biztosan el fog menekülni előlünk a túlélő. Killerként kapunk egy kis segítséget, aki nem más, mint a jó öreg nagyapó, aki tulajdonképpen egyfajta szonárként fog működni, amint felébred. Utóbbi megtörténhet már a játék legelején, ha a túlélők túl nagy zajcsapnak, vagy akkor, ha ezekből a zsákokból, vagy túlélők sebzéséből gyűjtött vérrel itatjuk. Nagyapó pedig szintén fejleszthető, minél többször tankoljuk fel, annál többször fog elereszteni egy rémiszteódítást, aminek időtartalma alatt, ha bármelyik túlélő éppen mozgásban van, akkor mi azt látni fogjuk. Maga a játékmenet tehát remek, viszont mindenképpen szükségeltetik némi gyakorlás, hogy megismerjük a térképet és a különböző karakterképességeket. Nézzük a túlélőket. Ebben az esetben, mint már korábban említettem, mindig az alaksorban fogunk kezdeni, ahol első dolgunk a kötélről való szabadulás lesz. Ezután pedig próbáljunk meg mindent elkövetni annak érdekében, hogy a lehető legkevesebb zaj csapjuk, és persze fókuszáljunk az alaksorból való kijutásra. Ezen a ponton érdemes túlélő társainkkal együtt maradni, és együtt keresni eszközöket. A legfontosabb ilyen pedig a kék dobozban található Unlock tool lesz, amivel aztán kinyithatjuk a szintén kék színű ajtókat, amik a kiutat jelentik az alaksorból. Ilyenből több is van, épp úgy, ahogy kijáratból is. Mindeközben pedig mindenképpen szenteljünk arra is figyelmet, hogy ha a nagyapó éppen ordítani készül, maradjunk mozdulatlanok, ellenkező esetben felfedjük helyzetünket minden üldözőnk számára. Ha esetleg egyedül vagyunk, minden esetben értesít minket arról a játék, hogy társainknak sikerült kinyitniuk egy kijáratot például. Viszont jól vigyázz, ugyanis erről természetesen a családtagok is értesülnek, így egészen biztosan mindent el fognak követni annak érdekében, hogy megakadályozzák kijutásunkat.
A játék térképei is zseniálisan lettek kidolgozva, ehhez pedig olyan tökéletesre csiszolt audiovizuális élmény társul, ami abszolút kiemeli a The Texas Chainsaw Massacre-t a hasonló próbálkozások közül. A játék hangulata pedig folyamatosan feszültséget kelt, teszi ezt a zseniális hanghatásokkal, és azzal, hogy a túlélésünk vagy vesztünk egyetlen egy hibán múlik, túlélőként legalábbis. A játék legjobb része pedig, hogy minden platformon van crossplay, tehát PC, Xbox és PlayStation-ös játékosok is együtt játszhatnak, akár a costume módban is. Ha szereted a túlélő játékokat, akkor mindenképpen érdemes próbát adni a játéknak, ugyanis tényleg remek szórakozás, főleg barátokkal játszva.